Nagyon génait vagyok, gyorsan ideértem. Hello, Vigab, alapkirálya, meg szépen mondd, meg Thomas, kösz szépen a 3,1-et, sziasztok, hello Gábor, meg Csiró, meg Mobile, meg Ratyi, meg Tage, meg Evo, meg Kukirto, meg Blizzvolk, meg Dank, meg Quick, meg Evdonika, meg Darko. Nyugi, csak... Hát nem voltam a gépnő, nem tudom úr indítani. Hello, Incsú. Nyugi. Aha. Hát mi nyomjuk, vagy én nyomom? Úr indítani? Hello Engine. Ez zárko már tudta? Na, hát nem rant lesz, hanem igen. Buildet akarok, de tehát amúgy valószínűleg közösen tutorial védiket. Milyen tutoriált akarsz nézni, Csiró? Nem tutoriált kell nézni bazeg, hanem tanulni mindenből. Tutoriált a faszlámák nézik. Akik megértenek valami, azok nem csinálnak sokszor általában tutoriált. Hát ne a kritikákat olvasd el, hanem nézzél meg dolgokat, az szűrd le belőle azt, aminek van értelme. Általában ennek van értelme. Mert miért kéne holnap? Ezt, hogyha nagyon komolyan lenne véve, akkor már lehetett volna már bármikor. És mit csinálják ezzel? Vagy nem tudom, mit csinálják, Ratyi. Mit szeretnél adni? Jó. Na, de amúgy úgy néz ki, hogy AJ-t sikerült meggyőzni, bár ő valószínűleg hajnalban nem lesz itt. De még az is lehet, hogy Erza is tud szerezni belépést, és lehet, hogy ő is jön. Úgyhogy igazi HC push csapat kialakul újra. Hát meg EJ. Van víz is, de most akartam egy nagyon pici kis izét. Bazdmeg elfelejtettem cukrot venni. Tudom, hogy valami, és nincsen itthon cukor. És én nem szoktam már sok cukrot berakni a teába, de egy picit igen. A víz meg amúgy ide ugyanúgy ki van töltve, csak most akartam valami kis cukrosat már. Na, nincs mész se. Big loser, igen. Hát ha nagyon kötözködni tudtok, azt tudtok rendesen, na jó van. Innentől nem olvasom a csetet. Nem, az sem. Nem.
Szarok én rá, hagyjál már. Na, van itt egy-két dolog. Ez a lényeg. De itt van valami más ilyen build. Diablo 4, mi volt a másik build? Planner? Vagy mi az tökön volt ez? Jaj. Szetiany, akkor leszel 8-ra? Igen, Marikán egy cukros. Rozsolt. Ja, amúgy, igen. Hát HC-zni fogunk, de a HC-t ezt Diablo 4-ben amúgy, meg ugye a Diablo-ban amúgy sem biztos, hogy komolyan kell venni. Viszont hát mindig megvan az esélye, hogy valaki balfasz is meghal. De ja. Hát amúgy én azt vettem észre, meg Izenek is volt egy videó, azt meg is mutatom. Pont erről. Hogyha szar lesz a szerver, akkor mi? Na mi jön ki ma este a PB-re, na? Várjuk akkor meg Tihanyt. Én szerintem nyomom egykorja. Na ne bassz Tihany, na ne bassz a PB-re. Basszus, akkor elhalasztjuk a Diablót. Na mindegy, az a lényeg, hogy hogyha szar is lesz a szerver, akkor valószínűleg abban nem fogsz meghalni. Mert Izenek is volt egy videó pont erről, a Woody-jónak, aki amúgy tesztelte azt az egészet. Igen. Igen. Some of the logout mechanics and stuff to stay alive. I already found some things, like resetting dungeons. Okay, we have one scroll of escape. In case you don't know, here's a scroll of escape. So what I'm trying to do is... Mondjuk alapvetően ugye van scroll of escape, ugye? Why is level 20? Oh. Can we actually consume it in town? What happens actually? Ah, we can. Okay, so apparently the scroll of escape is supposed to trigger when you DC. So I'm not gonna unplug my internet now because I'm streaming. I wonder if it happens if it's just like Alt F4, for example, or like Task Manager kill the game. Okay, let's pick a Task Manager. Oh, ez már az. So like this should probably kill me. Should I try? Let's see if my character lives. A Task Managerbe bezárod, meg az gyorsabb, mint hogyha Alt F4-ez. Over and then Task Manager it. Boom. Alright, let's see what happens. Prediction. Is it RIP or not, guys? Yeah, I mean, it's only not RIP if it used the scroll. The question is, did it use the scroll as it should? Like, it didn't exactly close the game. I ended with a Task Manager, which is probably like the closest to a crash that I can imitate. Super dead. Hello? Jó, de itt most Task Managerbe zártam. All characters are RIP. A lényeg. Oh! Wait! It lives! Wait, let's see the scroll. Maybe I just survived. But I don't think I would survive. De hogyha megszakítod a net kapcsolatot... Okay, what? The scroll is here and I survived. What? And I will kill my shot anyway. RIP hardcore. Go to Lagerpass and choose a new connection, you'll get these seeds. Oh, wait, we can try that then. Let me see. Now you're doing... Oh, it does work. Okay, perfect. Easy. Okay, Lagerfast MVP. Alright, we're gonna do it like this. But the thing is, it's kind of hard to time it. Okay, let's see. Boost me. Let's go. Ooh. Perfect. Okay. Prediction, guys. De mondjuk itt valószínűleg nem halt volna meg. Na de ez olyan, mint hogy elment az internet. I'm alive. Na tessék, de hogyha itt elment az internet, akkor... I'm alive. Meddig volt ott a játékban mondjuk. I did not de expect. Nem halt Okay, meg. let's see if the scroll is there.
Okay, I'm actually standing here. I'm not even cure a shard. It did not use the scroll. What? And I'm full HP. What? How? Why? Ezért mondtam, hogy annyira nem biztos, hogy komolyan kell venni itt a HC-t, de azért nyilván meg lehet halni, hogyha véletlen valami mondjuk egy barsatól. The necro who lived. Okay, okay, how do I kill this character? Látom most, hogy ennek a tesztelésnek azt a részét. Refund, man. I'm gonna refund this game. Why not? If the game crashes, you're supposed to stand there for 10 seconds, unless you have a scroll of escape, which is the thing that saves you when you crash ODC. This is how it's supposed to work. And so far, I've not been able to trigger a single scroll of escape. The scroll drops like once every 10 hours or so on hardcore. Plan C, I guess. You're gonna do just regular logout. I can try it in dungeons as well, but I should not have survived either way. Like, why did I even survive? So let's just do a regular game logout. Just chilling, you know? Just chilling. What? I'm full HP? Na tessék, így se halt meg. I cannot die, man. Blizzard says it works in dungeons. Okay, let's go to a dungeon, guys. I'm going to a dungeon. Let's see. Boosting. Okay, perfect. I cannot possibly live, can I? Okay, let's press accept. I cannot believe this, man. Oh, I'm in cure a shard. I have a scroll! What? Dude! It doesn't do anything. Yeah, of course it's a scroll. It's supposed to be consumed. It's supposed to teleport you to cure a shard when you DC. Now try without a scroll. Task manager and 3, 2, 1, and goodbye. Okay, this one is sus. We can do some multiplayer stuff as well. Maybe they gave the beta a grace DC kind of thing. Dude, there's not even a grace period when you go into a new zone. Like you can go in, you can load into a dungeon and get smacked immediately, or you can like load into a Shava and he one-shot zero. Hogy igen, ilyenek vannak, hogy nincs grace period, tehát hogyha bemész valahova és megennek mobok, azok azonnal meg tudnak ölni. Okay. That should probably kill me. Viszont ki tudsz logolni instant. Okay, we're in multiplayer now. Someone said it might work in only in parties. It says I was slain. What? Now I was slain out of all the attempts? I wanna see that. Wait. Okay, do we have a screenshot of the death message? Is there a death message? I'm here. I'm alive. I have my scroll. Unkillable, man. Necro is just that good, guys. I think it's just Necro. Necro is just that strong. What can you say? Your corpse is here. Okay, wait. Check Discord. Here. I'm dead. Meghalt, de él. I'm dead. It's confirmed, guys. Oh my god, man. Meghalt, de él. Diablo 4 resurrected. Okay, plot twist. Maybe everything is working as intended, but hardcore is just the same as softcore. Oh. Okay, here's the message. Okay, she logged out and it says she was slain. Okay, we got the message in chat. It literally says, she's here! There was 19 Necromancer! Wait, there was a dot even on the map, you saw that? There was a yellow dot here for a second. He's alive! I'm trying to kill my hardcore character. It's very difficult, turns out. You just waited. Okay, so I think if you wait like this, then you die. Yeah, that makes sense, because you're actually here. But I think that whenever you're actually like not present, you just don't die. Like even if a character actually is dead. But yeah, like the thing is that even if they make it so that it works properly, like you know, you stay in the game for 10 seconds, you can still leave game in a boss fight and just like walk around for 10 seconds.
You can't use any skills, but yeah. Die and instantly Alt F4 after. Now that is an interesting suggestion. De várjál, majd most. No, I tried Alt F4, I tried DCing, I tried Task Manager. Nothing kills me. Okay, I'm gonna try one round of Task Manager. Or, should we do this? We can do this as well, okay. Yeah, but this has a delay, that's a problem. You can't really time it well, I guess, because there's like a few seconds delay. I can try. I think it's like 2-3 seconds, so let's try to get low HP. I'm dead. DC. Come on. Hát ez már késő. Okay, that was pretty long. Am I alive? Who knows? Oh, it's dead. We did it! Okay. Another round. Let's take this one. I'm gonna do it with Task Manager with better timing. So I'm gonna try to make it like pretty much exactly in the moment when I die. Nice, okay, I'm gonna stand here. I'm preparing. Let's see. That was pretty good timing, I think. Okay, rip or alive. I saw I was dead, yes. There was a death message. Everything was there, man. Alivened. It's not a necro though. I have to say that it's not a necro. It's not the blessed class. Oh! It's alive! Wow! I can't believe it, man. What? How am I alive? This is crazy. I was dead on my screen, man. Their Task Manager is the way, guys. Like, you die, and you just press your script, Task Manager, all good. Just kill the game. You don't even need to unplug your internet. That's the way. Na, kiírja a scriptet. Kiírja a scriptet. Ezért nem hoztam be a papucsom. A nóba. Erza, hát az a baj, hogy dolgozik már, sem lehet azt mondani, hogy tanul. Szia, moslék. Szia, Kim. Hát azt nem tudom. Aha, főleg. De várjál, amúgy meg lehet állítani. Hi everyone, today I want to detail my plans on how I'm going to try to achieve world first in hardcore in Diablo 4 on launch. So obviously I'm going to be playing the early access because by the time that the game comes out, this is basically over. So yeah, we're going to go on June 1st / June 2nd, depending on the time zone that you're in. And we are trying to race to be the first to level 100 and also the first to kill the pinnacle boss that Blizzard has teased. So I'm not going to go into details about that. There is an achievement that gives you a hint on what that pinnacle boss is. I think it's going to be pretty epic, but we will have to wait and see for that. I imagine it's going to be a relatively hard thing to do, at least when you are under-leveled, or not even 100 yet, basically. Then this boss might be maybe close to undoable, so we'll see. But this is kind of the idea that I had for myself for launch. I want to try to be as fast as possible. I want to play on hardcore. Now, there are some problems with hardcore, which I'm going to detail in another video soon. We've already seen this from the open beta, that yeah, hardcore does have many exploits, so it's a bit sad, I gotta say. And well, I'm also going to do this all solo, which means that I probably have no chance of being a world first anyway. Another thing that I'm going to detail very soon is that group play is oppressively, multiple times more powerful than solo play. So in general, it's not looking good for me, but I think it's going to be fun. Mit fogsz játszani, Csiró? Especially it's going to be fun for watching when I'm going to be streaming this live on my Twitch channel.
obviously I'm going to be blasting like, yeah, 24 hours a day, basically. On top of that, we're also unlikely to know like who is the actual world first, because there's probably no like in-game notification, or there's no leaderboard and these kind of things. So really, it might just be like some random guy who we don't know. But on the other hand, yeah, I think it's going to be just fun in general to try this on hardcore, to go in and yeah, just, you know, have like this kind of like race. Elvileg a druid az endgame-ben nagyon basszó. Anyway, let's go into the details of my plan. So if you have seen my other video talking about the 1 or 2, you have Adventurer and Veteran. I already mentioned that I will be starting on Adventurer, and I will only be skipping to Veteran if I have a huge power spike. So in the case of a Rogue, I'll be playing a Rogue, not because it's the most powerful class, but because it's my main class, and I think that Veteran is going to be probably a bit too slow when it comes to just blasting through the campaign. This is really the first step, the most important one. You want to get to the end of the campaign as fast as possible, because during the campaign you will unlock the mount. Ja, nem is azért, hát go to Nightmare. And I'm going to talk about this is important in a second. So basically you want to try to be as fast as possible in the campaign without really all that much regard to the levels that you are gaining. I expect that you're not actually going to end up at level 50 just doing the campaign, and if you just completely skip any kind of side content, it will probably be lower than that. There are certain minimum levels around the world for the various zones, at least while you're playing the campaign, so you kind of have to catch up in levels here and there a little bit. And being under-leveled too far, especially in hardcore, can be quite dangerous. And on top of this, you might also slow down from fighting too high-level monsters, which makes this whole like going on adventure strategy. Itt most el kell mentenem agyba minden információt, amit majd Elzának meg Age-nek át tudok adni. Hát nem ebből, hanem úgy mindenből. Most importantly, getting the first skill point from the renown in every single region. This is basically something you kind of do on the side. I believe you only need 200 renown for the first unlock, and a dungeon gives you 30, an altar gives you 10, exploration gives you 5. Térképeken is el kéne menteni az összes ilyen lófaszt, ami kell majd. Csak arra egy útvonalat kitalálni fejbe. Hát nem fejbe, de... I completed the first renown in Fractured Peaks while doing the Act 1 campaign, and I'm planning to do a similar route in all of the regions. So this way you get probably like, you know, 2-3 extra levels or so from doing like, you know, a certain dungeon, something that you can just complete on the side without hát még az sem biztos, hogy jön, de most már van esély. 5 extra skill points is relatively powerful. Nézhetem volna eddig. eddig. When it comes to being underleveled towards the end of the campaign, they can probably be a lifesaver. So to sum up the early game, it will be Adventurer until I get power spikes, for example, combo points on a Rogue, or maybe like a huge legendary weapon, or the Blade Dancer aspect that you can unlock. I think it's in Skills Glen, so it should also be something like around level 15 or so. I will be playing Distinct Blades. So this is a pretty powerful unlock, and it should also make Veteran a bit more smooth. Now comes Nightmare difficulty, which is starting at level 50. So finishing the campaign, I am aiming for hitting something like level 45 or something like that, maybe closer to 50 if I can, depending on where I am with the renown progress. Maybe I'll skip a region or so, and just try to finish the campaign rather early, whenever I feel I'm strong enough to actually tackle those bosses. And then you want to do Nightmare difficulty. So for that, you have to do the Cathedral of Light in Kyovashat in World Tier 2 Veteran. So what this means is that when you play on World Tier 1 all the time on Adventurer, you basically have a huge like jump in difficulty at this point, because you probably don't fight level 50 monsters yet, and you jump from 1 to 3 when you do that. Instead of like, for example, playing on Veteran where stuff is just generally a bit harder, and then you have like a smoother difficulty curve into Tier 3, so to say. So this is something to be aware of, and something that I'm also going to be quite careful with, because I'm going to be on hardcore. But basically the idea is to complete this Cathedral of Light as early as possible at around maybe 45, so that then I can join Nightmare difficulty. And from what we know is that the capstone dungeon is kind of like the hard part. De ez inkább arra van, amit easier again, so to say, once you're actually playing Nightmare difficulty. But what it does is that it akarsz így hátszén versenyezni. Nyilván, hogyha sztorit akarod játszani, akkor ez itt annyira nem nagy valami. And you get 100% extra experience, which is the real kicker here. So since we are trying to race for experience to level 100, having more experience from monsters is obviously a huge spike. So in this case, for example, going from Veteran to Nightmare, you get double the experience per monster, fighting the same monsters on the same level. While with Veteran, it's only plus 20%. So even from Veteran to Nightmare is, yeah, almost double, basically. So the idea is that you are going to be slightly underleveled and fight Nightmare monsters. And if you can do that at, you know, a decent pace, I'd say, this is probably going to be a massive experience gain. Now, at this point, it will be important that I avoid any kind of difficult content, because this is going to be quite hard just on its own already. So the idea is that I do mostly outdoor content, side quests, for example, or also strongholds. Strongholds actually scale to your character's level after you have reached the kind of minimum level of that stronghold. But for example, people are farming in Kordogan, which has a minimum level of 30. But for example, if you go to Nostrava, it has a lower minimum level, and the monsters are always exactly +2 levels of your character. So this would actually be a pretty good target to do. You can just go around the world and finish the strongholds, because they're not going to be as high level as probably most of the other enemies around you. They're always going to be +2 of your character, which is, yeah, relatively easy to achieve outside of maybe the boss fights in those strongholds. And like this, you can quite reliably already start finding some Sacred Eye loot, you can already start getting this extra bonus XP, and then you pair this with more renowned objectives, especially the side quests. So you can go around all the world, you can find all those waypoints, you can do some side quests on the way, and maybe start getting the second skill point in all of the regions as you slowly level up through outdoor content. Now, outdoor content is definitely a slower way to level than just, for example, grinding dungeons, but you definitely want to get that renown at some point, and you should do it before level 100, because else you have like a really long progression path all the way to 100 where you're just missing out on extra power. So the idea is that you get those first skill points very early in the progression here on like Adventurer, Veteran, like, you know, between like level 1 and
40 or something like that. You want to do like the first renown everywhere, and then you get the second and the third renown while farming easy stuff in Nightmare difficulty, which will probably also lead you relatively close to level 70, I imagine. So you have to do significantly more stuff to actually achieve this, and then once you actually reach the recommended level, like 50 plus, you can also start doing dungeons, for example, because they're not really going to be that hard anymore when you're not under-leveled. So by the time I've caught up with the levels, the plan is that I can also start going around, do some of the normal dungeons, maybe unlock a certain dungeon here and there for a Codex of Power aspect, so that I have the extra potions and the next skill points. So I have the full 58 skill points that you can have for the skill tree. I don't really expect to see like much in terms of unique items, and for example on the road, I also don't really expect many of them to really matter for the most part. But the sacred items just rolling like higher stats is going to be quite important. And if you can unlock them early, you can get some pretty massive power spikes. So this is the idea here. We get them early, we have some insane power spikes, and then we just fly through Nightmare difficulty as much as possible, especially with the dungeons later. You want to like, do them fast to get this renown, to unlock your stuff, and progress further. And then comes Torment difficulty. So similar again to a Nightmare, you have to unlock this by doing a capstone dungeon, and you get 200% XP bonus instead of 100%. And you can find ancestral items, so there's like yet another tier of like quality basically that you can find. And it's going to be kind of like a repeat of the process that we did with Nightmare, where we're probably trying to do it a bit earlier. For example, let's say level 65 or something like that, maybe even earlier on softcore. And then you can already profit from all those perks when you are farming easy stuff while you're under-leveled. So the idea is that whenever I'm farming Nightmare and I feel like I've kind of caught up with my gear, for example, by having like a full range of sacred items with good stats, we can maybe start going into this Torment Capstone Dungeon and unlock it early yet again. And being under-leveled quite accelerates your XP gain, especially because the baseline XP is now triple instead of double. With 200% increased experience gain, you're going to level significantly faster than you would otherwise do on Nightmare, as long as your kill speed stays rather similar. I don't really think that I'm going to have too much trouble once I have like a fully set up character, and I'm going to be flying through Torment levels soon enough, I believe. So it's going to be mostly about actually completing this Capstone Dungeon without dying on hardcore. And then again, we're going to repeat this process that we have done with Nightmare, so as long as we are under-leveled in Torment difficulty, because it has like the level floor of 70, and let's say we unlock it with 65, we're gonna be quite behind in levels. So we're gonna start doing easy stuff again, like slow progression, so to say, with, for example, side quests yet again, maybe finishing the last strongholds, finishing like altars and whatever kind of exploration, so that we have in the end like all of the world unlocked, we have all of the dungeons unlocked, we have all the waypoints, and then we are kind of like ready and set up for the big dungeon grind. So the overarching idea of this whole Nightmare and Torment unlock strategy is that I'm kind of slow rolling my progression, starting after the campaign all the way through level 70, because I want to do the renown objectives, which is very important. Like 10 skill points, 5 potion slots, and 20 paragon points are no joke. So you get a lot of extra power there, and of course some OP people, especially softcore, might not need that, and you can maybe just like rush straight to level 100 with like the most efficient dungeon farm. But I think that, at least on hardcore, especially as a solo player, I don't expect to have such an easy time, and I want to rather have those power spikes before I go for just the all-out XP grind. So basically at around level 70, maybe up to 80 or so, I will try to finish all the renown, all 5 steps in all regions, and then it really comes down to the dungeon grind from that point. And you might have noticed that in this whole strategy so far, I have not mentioned Nightmare dungeons, which are basically the primary endgame target, I guess. And there's a reason for that. So number one is that once you reach level 50, you will not have access to all of the glyphs. So this is like the random snapshot here from this video, from the Diablo channel. And you can see those glyphs here, they're going to be put into those paragon boards, and you have to level them up through doing Nightmare dungeons. And the thing is that on the early tiers of Nightmare dungeons, you're not going to get a lot of like glyph XP to actually rank them up. So the idea is to delay Nightmare dungeons in general as long as possible by completing everything else there is to do first, especially the renown objectives, and then focusing solely on Nightmare dungeon grind from that point. There are 2 advantages here. So number one is the faster glyph leveling, because starting Nightmare dungeons as soon as you hit Nightmare difficulty just doesn't really give you much from leveling up those glyphs, if you even have them in the first place. But by the time that you're level 70, level 80, you probably have acquired most of them. And the second point is that while in outdoor content in the world, all the monsters scale to your level, starting at a certain minimum level, in Nightmare dungeons you get to choose the monster level by doing a certain tier of a dungeon. So the monsters scale up with higher tiers of a dungeon, and this means that you can choose to be underleveled at all times. So basically what I was trying to do with this whole strategy is, I was trying to be underleveled as much as possible, as long as possible, so that I get more XP when I fight high level monsters. And you can do exactly that again when you do Nightmare dungeons. So monsters scale up to level 150 in the highest tier Nightmare dungeons at tier 100. They start at level 50 with Nightmare difficulty, because this is where I can get tier 1 Nightmare dungeons. So it's 1 level per tier. And this means that, for example, if I'm like level 75, I want to run a Nightmare dungeon of something like, yeah, tier 26, tier 28, tier 30, or something like that. And generally, dungeons give you the most XP. So dungeons have very high elite density, depending on which dungeon you're running. You know, some of them have some objectives where you have to fight animals carriers, for example. Some of them are just like quite populated, and the elite density is generally higher in dungeons compared to outdoors. And also, outdoors doing side quests, for example, finding waypoints and doing strongholds, there's a lot of traveling involved. So even with the mount, I think that there's going to be significant downtime, like just running around and actually not really killing anything. And even if you try to kind of like grind your way through the zones as you go, as you explore, it's not going to be as fast as just chaining dungeons. So once I'm done with all those renown objectives, now is the time for the real grind and the last push towards level 100, so to say. So if you're looking at the time schedule, that means that for me, for example, for launch, I will do roughly a 30-hour stream or so, as is tradition, of which I guess something like 22 to 24 hours will be actual game time. The rest will be waiting for the launch, sitting in queue, and breaks, I guess. So it's relatively achievable to finish all the campaign plus most of the renown, like basically like around level 60, level 70 or so, probably in around the first session for me.
So at least this is kind of like the target here, that we are basically well into Nightmare difficulty at the very least by the time I log off for the first time. And then the next day, basically, I'm just going to finish up whatever is left for the Renown and start going Torment difficulty. And from then comes like the real grind in the Nightmare dungeons. And the thing is that while leveling to 100, you also just don't really have that many points to spend on your Paragon boards to make glyphs work or to like attach a lot of stuff and pick up a lot of nodes. So there might be like some mild respecking involved. For example, early on when I don't have any glyphs, I might just like pick up more of the rare nodes, and then later on I'm going to remove them again, and then I'm going to start going for those glyphs, for example. But basically at that point, like level 80 or so is kind of like where you start attaching like the second, the third board, the fourth board, or something like that, and things get a bit more complicated with your Paragons. So this is exactly the time when we pick up the pace and we start blasting through those Nightmare dungeons. Always increasing the tier slightly. Whenever I level up, I'm going to try to go exactly 1 tier higher, so that I always stay a bit under-leveled to the monsters, and I get optimal like monster kill to XP ratio. So you see here that if you are over-leveled, you are getting significantly less XP, and even just like 1 level difference is already minus 10%. And similarly, being 1 level behind the monsters is a bonus of plus 15%, which is pretty massive. And this scales up to being under-leveled 3 levels. So being around 3 levels behind the monsters is usually the optimal XP to difficulty ratio, so to say. Going back to Dungeon Grind, I guess at that point, like level 80 or so, it will definitely be like smooth sailing all the way to 100 going forward. Just change those Nightmare dungeons, maybe doing a Helltide in between because you need certain materials that you can get there for rolling your items, for example. You need those Fiend Roses, they can only get on Helltide to roll your legendary items, for example. So you definitely want to have this kind of stuff. And then you can already start working on having like really, really good gear as you progress to level 100. And not really worry too much about sorting out your loot all that much anymore. I guess you're going to find some really good pieces that are worth holding on to at that point, so that you can kind of like just chain those dungeons back to back to back without really much downtime in between. I think that especially in this middle part of the progression between the campaign and the Nightmare dungeon grind at the end, you're going to have this Renown completion like progress block, so to say. And I think especially there, you're going to have a lot of downtime on top of the slow progression. So first of all, you don't get much XP because of doing all the side quests and these kind of things and the exploration. And you also have to spend a lot of time just, you know, fixing your gear, imprinting, upgrading, you know, comparing items, because you have like massive power spikes at that point. And then once you are comfortably already in Torment difficulty, I don't really expect you're going to waste that much time on your gear anymore. You're just going to like, you know, skim through your items that you find, definitely trash like 99% of it, or sell it to the vendor for the gold, and you're just going to like keep blasting non-stop. So your leveling speed is most likely actually going to improve towards the end and not actually slow down very much. At least this is my expectation. So this means that if you're doing something like level 60, level 70, day 1, from that point I'm probably not going to stream like 24 hours every day, but probably something like 17, 18 or so. So day 2, I would probably be something like 40 hours in or close to that. And this means that we're probably going to look at something like level 80 plus already at that point. And then it just comes down to like grinding out those last like 20 levels. Now we don't know exactly how the XP skin is going to be, if it's going to be like, you know, Diablo 2, where, you know, level 98 to 99 is like 90% of the entire progression, but I don't really expect that actually in Diablo 4, and I also think it wouldn't matter all too much in terms of like a power gain. It's just like, you know, the last few Paragon points or something. So I expect you're just gonna hit level 100, kind of like smoothly, just a bit slower and slower as you go. So this would mean that for a solo player at least, I think you can already start homing in on 100 slowly after day 3 or so, maybe day 4. So basically by the time that the early access is over, I guess I'm gonna be at least pretty close to 100. So we'll see. I guess the softcore group boys, they're already going to be like long 100 after like day 2 or something, because it's just that OP. But in terms of yeah, solo hardcore, I guess I will be a bit slower. So what this means is that after day 4, I think I'm going to be at least very close to the 100, if not 100 already. And we have to decide on the next steps from there. So if kind of like the world first, the 100 is still like, you know, up there to be grabbed, then I'll probably just push for that. But maybe another plan would be to just actually try the pinnacle boss early. So instead of actually level to 100, maybe I'll just try to do it basically, even being a bit under-leveled. On hardcore, you probably don't want to just walk in there and get blasted as a melee rogue, so we have to play a real boss killer, which is rapid fire. So I'll definitely have to like gear up for a second build on the side and then do like a pretty massive respec once I go to attend that boss. So we'll see. I think that while I probably don't have any real hope of being the first to 100, I think I have a decent chance of being the first to solo kill that boss at the very least. And this is probably going to be like more of the real objective at the end. Because if I have the option to go in before level 100 and kind of shortcut the progression towards it a bit, if I feel comfortable that I have like the right setup, I only have to deal with being a bit underleveled, having less HP and damage and all that, compared to being at my full power, there might actually be a reasonable chance for that. And after all of this, being the first or not, I will be quite happy if my character is still alive and I can keep blasting, of course. So if I'm not mondjuk az is nem jó, hogy konkrétan azt spekulálta, hogy hogy 4 nap alatt biztos, hogy lesz masszádos, sőt softcore-on ugye már 2-3 napra. And I guess there is one more target to achieve, which is probably multiple times, you know, exponentially harder than actually leveling to 100 and being that boss, which is tier 100 Nightmare dungeons. So even though this boss is called the pinnacle encounter of this game, it's not actually the pinnacle. The real endgame content are those Nightmare dungeons. Jó, hát alapvetően Breki, ugye sok ember volt. Hát bőven sok olyan ember volt, aki játszott a játékkal, ugye. Az a játék egészével, ugye, csak akkor a sztori nem volt implementálva. Tehát Dani, akivel játszottunk, ez a haverja, Dani, Barry, vagy nem tudom, hogy bárhogy is fel, ő például nyomta ugye az egész Diablo. Yeah, volt olyan teszt
So past all the grind, past getting része better is, gear, nem tudom. finding my shop, Sokan of course, nyomták azt I'm a gonna be részét. attempting to push for the tier 100. But at this point, you're probably talking about at least like a week or so. Tehát ők until launch, sokkal, and this also assumes úgymond, I have no sokkal rifts többet all the way tudnak a up to them. game-ről. So no mistakes, no disconnects, you know, no... Ja, na mindegy, szóval ő nyomta And az egész Diablot, azt hiszem csak, azt mondta, hogy csak a sztori nem volt ott benne, de a sztori az ugye, mit tudom én, level 50. Most azt megcsinálod, azt azon kívül meg kb. Azok, akik ezt nyomták és tényleg érdekelte őket annyira, azok azon kívül szinte mindent vágnak a game-ről, már ha érdekelte őket és foglalkoztak vele. És abból azért jó sok ember volt. Most, hogyha abból, mit tudom én, nem tudom mennyi átszik, ugye van ez a level 100-as verseny, akkor ők szignifikánsan előrébb vannak, mint mondjuk én, vagy mondjuk, hogyha bármi, aki játszik AG vagy ez. I think that the strategy that I have described is generally the best strategy to go about the whole progression. Hát nekik valószínűleg sokkal kevesebb idő. If you intend to play enough to get to level 100, ahogy a faszomba zárták volna neki. I think exactly the route that I've described is going to be the way to go. Even software, etc. Küldje, Csiro, küldje, hol van írva. Then you unlock nightmare difficulty by doing the capstone dungeon as early as possible, something like level 40, level 45. If you are strong enough and your progression doesn't slow down too much by going to the high difficulty, I would definitely recommend to try to do this as early as possible to get the sacred items and to get your 100% bonus XP. And then, as I mentioned, you just start grinding through nightmare difficulty, slowly doing easy stuff while you're underleveled. For example, the strongholds, for example, the side quests, and finishing your renown. So between 40 to 75 or so is like the time to do the full renown grind, in my opinion. Starting with renown 1, maybe doing the campaign already, and then renown 2 and 3 to get the next skill points while you're doing nightmare, and then renown 4 and 5 in all of the regions. And then you can unlock torment difficulty, maybe early again if you feel strong enough. Something like 65 plus or so would probably be the time to get the ancestral items and even more loot. Finish up whatever is left for you now, and then you kind of start with the infinite nightmare dungeon grind. Now, this is the most efficient strategy, I believe. This is why I'm doing this. Of course, you can always try to mix and match the activities. You can leave maybe one region for later or 2 regions for later if you want to. You can do your own path, but I think in terms of doing it the fastest and most optimal way, this is it. And that's it for my strategy. You have to keep in mind that if you're a group player, your progression will look quite different from that actually, because there are a lot of different tricks they can do in groups that just speed it up massively, depending on what exactly you do and how professionally you go about it. You will have a very different experience from a solo player. But again, as I mentioned at the start of the video, I'm going to talk about this in a separate video, all the little tips and tricks for group players. So stay tuned for that. In general, what you can expect here on the channel is also, I'm going to have a lot of uploads. Not residents of the People's Republic of China. Obviously, once the game goes live, I'm going to be covering the game for a very, very long time, so stay tuned for that. And with that, I'm going to say thanks for watching, hope you enjoyed this one, and I'll see you guys next time. Maintain a Blizzard Battle.net account in good standing, in compliance with all applicable terms and conditions at all times during the offer period. Yeah. And were not previously invited to download the pre-release review version of the game during the month of May. Na és ezt hogy a faszomba ellenőrzik? Hát a konti kód az csak... Hány euróig? 60? 5 euróig. Szóval a 36 000 forint azt szerintem több mint 65 euró, azért nem egy működő koncepció a kód. Hát mennyire biztonságos? Én sokszor vásároltam, nekem egyszer se volt vele gondom. Ennél többet nem tudok mondani. Ez nem jelenti a 100%-os biztonságot, de mondjuk megnézem neked hányszor vásároltam. Tölti. Mondjuk az a baj, ezt nem számolja meg. 50, 100... Hát több mint 100 alkalommal vásároltam. Nekem olyan gondom nem volt vele, hogy beszoptam volna. Olyan, hogy a supportnak írni kellett, bizonyos problémával kapcsolatban olyan volt többször is, de mindig megoldották a problémát. De hát ettől függetlenül nem mondom a 100%-os biztonságot. Ezt szól mondani. Nem adom sztárhozni, nem? Szívesen. Nem lesz szar. Nem tudom, nem lesz ez szar. Nagyon drága.
Túl drága. Túl drága. Nem is annyira jó, mint amennyire jó, de jó lesz ez, én azt mondom. De akkor az mennyi volt? Két dollár, vagy mennyi? Na, szóval és akkor ezt hogy ellenőrzik amúgy? Mert oké, hogy ezt besztételték, hát azon az akkonton, amelyiket invelték. Tehát azt az akkontot, amelyiket meginvelték, hogy pre-release version of the game játszhasson, az nem vehet részt. Na de azt csinál, jó mondjuk, nem mindenki csinál ilyen hülyeséget, mert miért csinál azért egy új akkontot, és arra venné meg a játékot. De mondjuk tegyük föl, valaki azt mondja, hogy vagy csinál egy új akkontot, azt arra veszi meg a játékot, az ugyanúgy akkor versenyezhet, attól függetlenül nem. Vagy nem tudom, ezt mennyire ellenőrzik. Ja. Azt mondom, hogy ezt elsorvasztam. Tehát Oroszországból, tehát az meg. Azt mondja, nem, de sok helyről nem lehet. Ők beszopták. Na jó, tehát igen. Jó, ezzel sok mindenki nem indulhat a versenyen, az tény, viszont sok mindenki megcsinálja azt, hogy egy új akkonton megveszi, azt ugyanúgy indul attól függetlenül, hogy játszotta ez részével, és megpróbálja megkerülni. Plusz azok, akik játszottak, azok meg tudnak annyi okosságot adni mondjuk a haverjuknak, akárkinek, akik viszont még mindig sokkal előrébb vannak, mint az, aki csak a level 25-ig játszott a bétába. Ezért, és plusz, aki meg ugye megveszi a 100 eurós változatot, vagy mit tudom én, 100 dollárosat, az meg ugye 4 nappal előbb kezdi. Polyban másképp van, igen. Polyban úgy van, hogyha optinálsz, nem tudom, ez most azért nem jó, mert tehát ott sem tudom, hogy pontosan hogy. Az nem, igen, az nem versenyezhet. Ő alapból úgy van. Azt hiszem Zizaron el is mondta, volt egyszer egy ilyen videójában, ahol ő előtte nem tudom, hogy ott hogy ellenzik Szájdál. Az igazság, hogy ott valószínűleg azért sokkal nehezebb ezt megcsinálni, szerintem. De ott ugye alapvetően ez a szabály. Meg ott nincs ilyen, hogy akik 100 euróért vették meg a játékot, azok 4 nappal előbb játszanak. Tehát itt a Woody Jó az azt mondta, hogy 4 napra már level 100-asok lesznek az emberek. Azt van, aki akkor fogja elkezdeni a gémet. Tehát az, aki nem vette meg a 100-ast, az konkrétan az nem is tud nyerni. Nem hiszem, hogy playtime-ot mérnek. Alapvetően a Twitter posztban az volt, hogy aki az első 1000 ember, aki Twitteren csinál bizonyítékot, azt elküldi nekik. Azt nem is érti senki. Nem tudják trackelni a szerverükön, vagy mi. Hát meg csak csinálták volna azt, hogy eltolják a Season 1-ig, ami mit tudom én, azt mondták volna, hogy x hónap múlva jön, mindenki tudja tapasztalni annyira a játékot, az kész. Az nincs az, hogy valaki megveszi, nincs az, hogy valaki többet látott, az jó van. De amúgy úgy van poénban, hogy alapvetően, hogyha beoptinálsz így a részére, akkor ő te nem versenyezhetsz. Valószínűleg ott is ki lehet játszani a rendszert, csak ott valószínűleg a stash miatt biztos, hogy nehéz, nem tudom mennyire vennék ezt észre, valószínűleg egyébként itt is le tudják, hogyha nagyon úgy van, akkor le tudják trekkelni azokat az embereket, akik mondjuk megkerülik. Hát amúgy a polyba például azért kezdtek el csinálni sokkal inkább boss részeket. Mert ugye a level 100 részek azok egy idő után arról szóltak, hogy ki játszott többet x időn belül. Nyilván azokon belül is volt az, hogy mondjuk két ember ugyanúgy, mondjuk két parti ugyanannyit tolta nagyon sokat, akkor kicsinálta
efficientebben, vagy tehát kicsinálta jobban az egészet. Semmit erre az eszembe a helyes szó. Nem mindegy, tehát hogy kicsinálta jobban, csak hogy legyen valami kis háttérzet. Viszont inkább ezért váltották át arra, hogy ilyen boss részek legyenek, és ugye egyre több hatékony. Nagyon jó. Igen, a leghatékonyabban állította össze a csapatot, és a csapat mennyire hatékonyan tudott együtt működni, vagy a csapat egyes részei mennyire hatékonyan tudtak együtt dolgozni. De akkor is nagyon sokat kellett játszani a level 100-hoz. Most már úgy annyira nem kell sokat játszani a level 100-hoz, viszont a boss részek azok sokkal izgalmasabbak voltak. Sokkal izgalmasabbak, és ott azt, hogyha sokat játszol, ott az nem feltétlenül előny. Igen. Azért is más egyébként, de valószínűleg amúgy igazad van a poéba is. Hasonlóan meg lehetne kerülni. Nem tudom mennyire tudnák trekkelni. Valószínűleg itt is tudják, de nem tudom mennyire fogják. Hogy poéba már konkrétan annyi időt telt el, és amióta ezek a dolgok így meg vannak csinálva, azóta már ugye ezt nem nagyon tudja megcsinálni senki. Mert így, tehát hogy kiderül, hogy ki az. Tehát kiderül, hogy ki az az ember. Most itt az, hogy fölírják a nevét egy izére, valami kis lófaszra, az más, mint az, hogy mondjuk polyóban van egy boss event, az első ember az konkrétan együtt dolgozik a fejlesztő csapattal, hogy egy játékba bekerülő unique itemet együtt készítsenek el. Na most, hogyha jön a Béla, aki titokba optinálta a vizére, azt akkor ott az akkuntja, azt azon játszott, és utána meg egy másik akkor megcsinálja azt, akkor ott együtt dolgozik, akkor valószínűleg ki fog derülni, hogy hát beszélni, Béla. De itt most az, hogy Twitteren kiposztolja az akkuntjáról mit tudom én, József 666 megvette 100-as, az valószínűleg annyira nem fog itt üzelni. Meg itt ez még nem alakult ki semennyire. Na mindegy. Azért legalább jó, hogy rájöttek arra, hogy azoknak az akkuntoknak, vagy azok, akik optináltak erre a early tesztelésre, azokat kizárták. Mondjuk az érdekes, hogy ehhez kellett, nem tudom, 2 nap update. Bélák. Ja. De amúgy én azt mondom, még hogyha fikáztam is itt sokszor a Diablót, itt a 4-et, valószínűleg jó lesz amúgy, de marha drága azért, amiért jó lesz, és amennyien drága azért meg annyira nem lesz annyira jó. De majd meglátjuk. Én örülök neki, hogyha jön EJ is, meg Erza is, mert akkor nagyon fasza lesz. Hát most mit mondjak Darko, mert azért a legolcsóbb változat az 70 euró. 70 dollár. Ettől függetlenül lehet jó game. Szegeta. Hát jó, most érted. Köszi szépen, Csiro. Barátokkal amúgy szarjátékokat is nagyon jól el lehet játszani. Elég szar, igen, a barátok a 2/10. Megy getelni. Baratokkal, igen. Ja, de értem. Amúgy kicsit, ez most nem ilyen rendelés, de azért csak egy ilyen kis vélemény, ami mit tudom én, kis rendelés. Itt látsz ugyan a háttérben, úgyhogy ez, hogy nyilván ez azért is van, mert az ember úgy áll hozzá, hogy ezt egy olyan fejlesztői csapat, cég csinálja, akiknek kb. Megvan az összes erőforrásuk, az összes emberük, a közül is a legjobbak, akik meg tudják csinálni olyanra, amilyen a legjobb legyen. És így nem azt mondom, hogy nem a legjobb,
Csak így nem lehet eldönteni, hogy ez most kinek a legjobb, mert így mindenkinek akarják azt, hogy legjobb legyen, mert hogy mindenkinek eladható legyen, meg hogy mindenhol mindenre reklámozzák, meg hogy legyen, ez legyen, az legyen. Ezért mindig jobb, mint a Diablo telefonra. Hát dehogy nem szikret, ezért mondtam, hogy nem lesz jó a szombat. De aztán mondom, jó van, úgyis megy mindenki. De attól még lehet pusolni. Jó kis 100 font. Hát amúgy az a vicc, hogy igen, de nem. Mert konkrétan a Power 2-ből olyan dolgok jönnek, amik megint ilyen. Hát nem azt akartam mondani, hogy korszakalkotó. De amúgy lehet mondani szerintem, hogy korszakalkotó dolgok. Szóval igazából ez a poénak nagyon jó lehet a Diablo. Szia puskás. Majd Erza hoz laptopot, azt azon nyomja ő. Hát de, mármint érted, attól mert ez kicsit olyan, hogy azt mondták a Blizzardnak, hogy na, kéne egy kicsit pénzt csinálni, hogyan tudnánk pénzt csinálni. Hát igen, mindig megfeledkezek, hogy ilyen sok idő eltelt. Csak hogy érted, így volt a Diablo, milyen fasza, srácok, csinálom már jó Diablót, mit tudom én, a nagyon nagy rajongóink azok imádják a Diablót, rég volt már, mit csináljunk? Valószínűleg telefonra. Szia Martin. Ja, meg az OV2. Szóval, na mindegy. Igen, ja. Jó, de ez kicsit olyan bekó, hogyha pénzt akarsz, akkor nagyon is érthető, hogy miért telefonot csinálnak Diablót. Mert az emberek nagy részének, mindenkinek van telefonja kb. Akkor az a legnagyobb piac, minél arra csinálnak Diablót. Csak a Diablo játékosok nem telefonon akarnak diablózni. Ezért nagy pofánverés az, amit akkor csináltak ezzel. És ez nyilván azért jobb, mert ez például kicsit hű az előtte lévő Diablóhoz. Csak itt is azért hozzátettek olyan dolgokat, ami miatt így nagyobb rétegnek eladható. Mondjuk casualabb rétegnek, az MMO-s rétegnek, a kis open world-ös rétegnek, a régi Diablós rétegnek. Ez se az azért az a Diablo, ami mit tudom én, ami annyira a kettőhöz hasonlít, de az is hasonlít, meg egy, mit tudom én, az MMO-ra is hasonlít, és ezért inkább ez, mint a telefonos lófasz hülyeség. Jó van, akkor nem játszottam. Na mindegy. Ja. Na de valószínűleg ugye azt a buildet, ami akkor volt, amikor a bétában játszottam, szarban elfelték meg igazából minden mást is, meg a hidrát is, meg lófaszt is. Úgyhogy volt két build, ami még jó elvileg. Az egyik az ilyen arclash-es, a másik meg ilyen firewall-os. Ja. Úgyhogy az, amit itt össze kell dobálni, de nem tudom, hogy most milyen legyen a leveling. De a leveling az lehet, hogy majdnem mindegy. Igen, ez igen. Ugye erre még jön a Paragon Tree. De amúgy ezen lehet, hogy ez nem annyira látványos, de itt ugye itt van minden egyben.
Ebből van, hogyha kijebb lehetne zoomolni, és nem kell ennyit húzogatni, ha értem. De ja, azt szerintem valamilyen leveling. Szedénes. Jó volt, jó volt. Nekem kicsit sok volt az olvasós része, de jó volt. Ja, de szerintem Fire-rel levelingelni legalább a sztorit. Várjál, minden build van Frost Nova a Wound miatt. Nem, az holnap este, és hát holnapról péntekre hajnalba. És azt nézem, hogy itt közben... Valószínűleg inkább ilyen 50-től inkább ilyen Arclash-eset kéne, vagy nem tudom, hogy melyik lenne a jobb. De szerintem inkább Arclash-es. Megcsinálom ezt a részét. Még kb. Hogy néz ki, hogy igen. Firewall. Mage Firewall, Hydra 3. Enhanced Hydra, Protection. Inferno. Ezeket nem tudom fejből. Endless Spire, ugye? Endless. Ez level 39. Igen, ez nagyon jó a Frost Novával, főleg Wound. Lehet olyan... ez... Van még a... szerintem igen. AC, level 100 push. És Devouring Blaze, ugye? Ja, mert ez multiplikatív. De várjál, mert lehet, hogy... Hát jó, ezt még nem tudom. De nagyjából ennyi. Na, és ez így nagyjából, hát 47. Persze. Aztán max nem sikerül. De nagyjából ez így. Ez level 50 körül.
A másik meg volt. Ja. Azt kéne nézni, hogy mennyi. Ez nem hiszem, hogy olyan sok respect lenne. Meg a Paragon Tree-t megnézni. De elvileg ehhez nagyon legendary aspektek nem kellnek. Azokon kívül, amit ki lehet szedni a dungikból. Na jó, ezt spekeljük át, hogyha úgy van. Igazából, hogyha 47-nél már átspekelnék, akkor ez úgyis ez marad. Most ezt lenulláztam. Bravo, bravo. Micsoda? Az aspektet. Hát csak meg kell csinálni hozzá, nem ezért. Igen, azt mondta, nem tudja. Ja, meg ez. Maradt ki. Ez. Minden nagyjából ez. Jó, mindegy, ez így 50 plusz majd. De ennél nyilván több lesz, mert több Renault lesz. Akkor ebből kéne kiszámolni, hogy másik buildre. De ez nem lesz lófasz, nem olyan sok gold ez. Mert a Frost Nova az marad, Teleport az marad, Ice Armor az marad, ez is marad, Firewall helyett van. Ez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ebből ugye ez van. 8, 9, 10. 4, 5. Benne igazából csak a respect-et kell nézni. 6, 7, 8, 9. Várj, mert azt hiszem de már izé Meteort használom majd. Húsz. 20.
Ja, sőt, hogyha meg lesz az a unique helmet, akkor ez nem is kell, mert ezt megkapod ingyen, és ezt megkapod ingyen. És... Kár el lehet engedni azt teljesen. Egyben. Ugyanúgy az marad. Kell ez. Hol a... Electrocution? Ja. Vagy mi volt, vagy a Wirtz Masteré? Ja. Jó, tehát kb. 20. Már és még egyet azt mondja, ezek aztán lehet, hogy el is mentetem. Az aspekteket, aztán elpatcsolom majd ezen. Ez az első, az micsoda? Az mindegy. És ez a dexterity-t ki kell rakni itt, meg itt. Meg itt. Elementál szólnál. Ebbe kell majd a... Balról. Range. Ja, de ő izé. Ja, mert hogyha átváltja... Akkor ezeket is lehet. Amúgy ez nem kell. El lehet menni ezekért a willpower-ekért is. Mert ugye ezen belül számít, ezen a lilán belül. És 5 willpower igen, you deal igen, increase damage while healthy, az meg 80%. Elvileg ilyen
ezt a bónuszt, ezt nem is lehet máshonnan nagyon megszerezni, szóval ezeket a willpower-eket mindenképp ki akarod venni az összeset. A rádiuszba. Erre mit lehet mondani? Willpower. Olyan, mint a Dexterity-vel az Intelligence, csak ez willpower. Ja. A willpower az azt hiszem a sorcerernek ad main resource generation-t, szia power healing received-et, azt hiszem, meg mondja nem mi az, overpower damage, ez ad mit tudom hány százalék damage-et extrába. Az overpower az meg nem, az meg majdnem olyan, mint a crit, csak nem crit, hanem overpower. Nehezen tudom még én sem magyarázni. De az így a sorcerer-nak amúgy annyira nem rossz, de igazából ezzel a glyph-fel nagyon jó, mert ezzel nagyon sok increase damage-et tudsz kihozni, tehát hogy mondod ezt? Nem tudom, hogy lehet ezt elmagyarázni, mert nem vagyok okos még ebben, hogy elmagyarázzam ezeket a dolgokat. Tehát az, hogy tudsz a damage-hez adni extra modifiereket, és ezt a modifiert, ezt csak innen tudod megszerezni. Tehát az, hogy ezt az extra damage-et megkapd, azt csak innen tudod megszerezni. Azt hiszem sorcerernek. Tehát aztán nem nagyon van más olyan forrás, ahonnan tudsz extra damage-et kapni, while healthy vagy. Szóval, hogyha extra damage-et akarsz szerezni, mármint akarsz egy olyan modifiert is, ami ebből következik, azt innen ki tudod szedni. És miért ne akarnád, hogyha innen ki tudod szedni? A sorcerernek igen, azt hiszem. Ja, és alapvetően azt hiszem egy csomó barrier is úgy működik, hogy alapvetően mindig 80% HP fölött akarsz lenni, és a barrieredből akarsz sebződni, ha sebződsz. Tehát majdnem mindig, ha nem mindig healthy leszel. Tehát ez a bonus damage, ez mindig megkapod. És ezért akarod kivenni itt a willpower-eket is, mert ez tovább erősíti ezt a damage bonuszt. Ja. Ja, aztán tovább. Szerintem itt a legrövidebb úton akarsz venni, nem pedig az inten, ami ez. Itt jön a... Fét. Ami így áll ez. Mert ugye az is fontos, mert ezeket el lehet forgatni. Szerintem így. Így. Az előző az jó volt. Ugye igen, ez fontos, hogy el lehet forgatni. Ebbe lesz majd a Tactician.
Hát... A szakkörnek túlzás. Okoskodás, azért írtam okoskodást. Int... Van a vulnos damage, amit szerintem amiért el akarsz menni. De várjál, mert itt izét akarunk. Igen. Eset. És akkor ezen van az, hogy if requirements met, igen, ezért szerintem így a jó. Ez szerintem lehet, hogy mindent ki akarod venni. Hát az a baj, ez az oldal amúgy nem, vizuálisan nem a legjobb. De ja, hát lehet, hogy Rubik kockán, igen. És úgy kell kirakni, úgy tudod kirakni a pontokat, hogy kirakod. Rubik kockán. Igen, ezért kell ez még. 15. El kell menni a föntiért itt mind a kettőért. Így megvan a dexterity. Azt nem. Opció. Wound damage. Willpower itt nem kell. Akkor meg azt hagyod ki. Úgy jobb, így könnyebb menni. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vagy 2, 3, 4, 6. De így is ki akarod rakni ezeket, nem? Annyi, hogy Dex vagy Willpower. Nem, ez a különbség. Meg így is lehet végül is, ez ugyanaz. Így. Itt a dexterity az, ami olyan, hogy ez így több, az úgy több. Vagy akkor így. Vagy dexterity vagy willpower. Mondjuk azért a Dex valószínűleg, mert a crit miatt, nem? Crit miatt. Mert Resource Generation az nem fog kelleni valószínűleg, az obligat az annyira. Crit inkább. Ott nyilván kell a Willpower ez extra damage a Willpower itt gyakorlatilag. Jó.
Ja, de várj, ez rosszul áll. Igen, ez fontos. Igen. Visszadik damage reduction against close enemies. Itt kellenek a texek. Igen, plusz a burning enemies majd. Hát ez így már több is. De akkor is erre akarsz menni szerintem. Itt azt lehet, hogy ahelyett. És itt az úgyis dex, de mondjuk valószínűleg crit miatt akarod, azt nem. Azt majd igen. Akkor itt még van damage reduction. Tudom, hogy de szerintem mindent akarsz innen, ami defense. Ezt is akarod. Azt nem kell, ezek viszont az se. Így. Ez jól áll. Erre pedig ez a leggyorsabb. Vagy föl is úgy. De ide mit akarsz? Folytott. Ja, igen, és azért kell a dex, meg innen ez a dex. 25 dex. Így megvan. Így. Igazából az annyi. Pontos. Yeah, de up to damage by actually for 6 seconds. De nem akarod az összes dexet akarod, mert for every 5 dexterity, és az úgy kijön 49. Máson már nincs, nem? De ezzel még nyersz még 3%-ot ezzel egyel. Így. Ja. Szerintem ez már feles amúgy megcsinálni. Hát ez a részén, ez a része már,
hogyha ott vagyunk, akkor ott vagyunk. Már mindig most megcsinálom akkor. Igen. De ez már nagyon csak ilyen a vége. Kell int. 40. Every engem azt először 4,5% damage. Így. Azért meg lehet, van értelme. Ja, meg ez az int is. Ez már nincs benne. Egy damage. És akkor amúgy még ugye nyilván a skill pontoknál még volt egy kis üző, de ez már bőven level 100 plusz a Rinon. Szóval végülis nem level 100, de egy Rinon és mennyi Rinon van? 20 plusz 4 altár. Ja. Mogyi? Ki akar menni? Igen. Re, nyugi. Jó. Várja még a koizit, ezt megnézem, de szerintem ezek. Mondjuk azt föl kéne majd írni, hogy melyiket honnan szerzed meg. Mert azt itt oké, bejelölöm. De... ja. Igen. De a nagy része az Kegisztán meg Bright Steps. Ezt gondolom ezében van. ABC-ben. De ott van, ha ráviszed. Jó, mindegy, de fejben nem fogom tudni akkor sem, ha nézem. Disobedience. Az is defense. Bombswell. Retribution. Nem az jó? Nem látok. Jó. Ez így. Nagyjából. Ez meg úgyis át akarod váltani majd. De alapvetően ez.
Jó. Ezt amúgy... Az biztos, hogy ez a... Ez... A chest-tal a... Light... Mondjuk a chest-et azt is... Hát... Le akarod cserélni valószínűleg. Unikra, meg a helmetet is, ha tudod, meg a cipőt. Úgyhogy... ez biztos, mondjuk a chestet azt le akarod csinálni, ha tudod. A helmetet meg a bootszot is. Ez meg mindegy, hogy hova megy, nem? Mert csak egy kezes használsz, akkor mindegy. Hogy hova osztik el a maradék. Okay. Ez itt engedi, hogyha ugyanúgy megjelenik a másik is, amit már felraktam. Mindegy, ez azért nem számít, mert az alapján rakod föl, hogy melyik itemedre akarod, tehát melyik itemed az, amire megéri fölrakni. Na, csináljuk azt, hogy megcsinálom úgy, ahogy kinéz. Ez nélkül, unique nélkül. Kb. Rare gearbe. A fát. Azt elmentem. Nagyon nagy kérdés, hogy akarok-e Glasskalont. Szerintem ez is olyan, hogy 9% more damage, 10% increase damage. Már kiderül, hogy mennyire para. De várj, mi az, ami nincs benne. Ez kb. A végső. Ez 100 mindennel együtt.
Nem tudom, hogy ezzel mennyire lenne jó levelelni. A Fire-ös azt tudom, hogy mennyire, vagy hát... De ebben nincs benne a végér. Ja, szerintem a virest kell használni, addig amíg nincs elég attack speed meg crit chance. Elég. Ja. De mondjuk akkor viszont... Ez miért van itt hagyva? Helyet kell ez elmondani a különbsége. A Fireball enchant-tal. És ugye megvan a crit chance. Jó, megvan ez így. Olyat kéne, hogy ögősen odáig. Azt nem találtam ki, hogy akkor most kb. Fire-ral levelelni odáig. Vagy ugyanígy arc flash-se sem. Lehet, hogy a course most már majd kitalálom még hónap megnézzük még előtte. Na jó van. Zárom ezt most egyelőre. Menjen addig, elvileg hétre jön Erza. Elvileg, azt azért hozzáteszem. Menjen addig egy Halls of Torment még. 8-tól meg úgyis geózunk, úgyhogy akkor lehet az.